Óriási szeretettel üdvözlök újra minden kedves nézőt a legújabb krónikámban. 10 olyan szellemfotót hoztam most nektek, ami egyébként lehet, hogy igaz is lehet. Mert hogy napi szinten találkozunk olyan fényképekkel az interneten, amelyek állítólagos szellemeket ábrázolnak, most azonban hoztam pár figyelemre méltó darabot, amelyek, ha bár igencsak elgondolkodtatók, azt semmiképp sem mondhatjuk rájuk, hogy hamisítványok. De vajon mit ábrázolnak pontosan? A Decebel Hotel rejtélyes alakja. A hatóságok figyelmeztették az embereket, hogy maradjanak távol a romániai Brassóban található Decebel Hoteltől, mert a 150 éves épület statikailag nem biztonságos. Amit pedig nem mondtak el a nyilvánosságnak, az a hotelt lakó szellem ténye. Egy hosszú, fehérruhás, magas nő szelleméről ugyanis már régóta beszámoltak, akik a pletykák szerint ókori római kincseket őriz a kincsvadászok elől. Csak anekdotikus bizonyítékok léteztek erre a szellemre egészen 2008-ig, amikor is a 33 éves Victoria Jovan lencse végre kapta a jelenést, amely valóban egy magas, hosszú, fehérruhás alak kísérteties képét mutatja. Victoria barátját fényképezte a szállodában, otthon, amikor viszont megnézte a fényképet, akkor megdöbbenve látta, hogy egy nő árnyéka rajzolódik ki, ami úgy nézett ki, mint egy papnő, hosszú fehér ruhában. Eltévedt fiú a farmon. Ezt az igen érdekes fotót Neil Sandbach fotós készítette még 2008-ban. Neil egy esküvői projekt részeként készített néhány festői felvételt egy farmon egy fiatal párnak az angliai Hertfordshire-ben, akik azt tervezték, hogy ott tartják majd az esküvőjüket. Később Neil meglepődött, amikor megvizsgálta a digitális fényképet a számítógépen. Ott, minthogyha egy sorok mögött lesné őt egy kísérteties, fehér, szinte izzó alak, aki úgy néz ki, mint egy gyerek. Neil azt mondta egészen biztosabban, hogy senki sem volt ott abban az időben. A későbbiekben egyértelmű vált, hogy ez egy igazi szellemfotó, ugyanis amikor Neil megmutatta a párnak és a farm személyzetének a rendhagyó fotót, és az esküvő előtt megkérdezték a farm személyzetét, hogy volt-e valami kísérteties élményük, esetleg valamilyen természetfeletti tapasztalatuk, akkor elmesélték a farmon élők, hogy már sokszor látták az istálók környékén kóborolni ezt a fehér hálóinkbe öltözött fiatal fiú alakját, de akárhányszor oda mentek a közelébe, nem volt ott semmi. Ők is csak úgy nevezik, hogy az eltévedt fiú szelleme. A fehér hölgy. 1975-ben Diane és Peter Berthelot a 12 éves fiúkkal együtt meglátogatta a Worstead templomot Észak-Norfolkban, az Egyesült Királyságban. Peter fényképet készített a feleségéről, amint az egyik padon ül és imádkozik. Néhány hónappal később, amikor egyik barátjuknak megmutatták a képeket, ő meg is kérdezte tőlük, hogy ki ül mögötted, Diane? A Berthelot család a következő nyáron visszatért a Worstead templomba a fényképpel, és megmutatták azt Petit tiszteletesnek, a templom lelkészének. Ő elmesélte Diane-nek, a fehér hölgynek a történetét. Azt mondják, hogy ez egy gyógyító szellem, aki akkor jelenik meg, hogyha valaki a közelében gyógyulásra szorul. Diane rögtön megértett mindent, ugyanis amikor a fénykép készült, ő nagyon-nagyon beteg volt, rosszul is érezte magát, és antibiotikumokat is szedett. Diane Berthelot egy ideig azt mondta, hogy megnyugtató és bizsergető érzést érzett, valahányszor megnézte ezt a fényképet, de az érzés azért azóta alább hagyott. Kislány a vadonban. Ezt a fényképet egy vadkamera készítette egy olyan géppel az erdőben, amely kizárólag csak mozgásra aktivizálódik. Szarvasok és más állatok képeinek rögzítésére szánták, de valami sokkal jelentősebbet örökített meg az éjszaka közepén. A fotó egyedülálló abban, hogy a kislány szelleme tökéletesen tiszta és minden részlet jól látható rajta. A ránéző szarvas pedig nagyon mássá teszi a helyzetet, mivel általában nem látni a paranormális jelenségekkel járó állatokat a fotókon. Éppen ezért több lehetőség is van arra, hogy mit ábrázolhat a fotó, és ki készítette valójában. Ez egy megszerkesztett kép, amire a vadképpel együtt képszerkesztő szoftverrel került rá a kislány, vagy a szarvas került rá a kislány fotójára, de ez már részletkérdés. Ez egy megtervezett fotó volt, egy remek időzítéssel, ahol a kislány és a szarvasok egyszerre vannak jelen, hogy egy hátborzongató hatású fotót készítsen a megalkotó művész. Ebben az esetben az igazi kislány valójában igazi szarvassal áll ott, és ha ez a helyzet, akkor ezek a szarvasok nem félnek az emberektől, vagy legalábbis ettől a kislánytól biztosan nem, különben elfutottak volna. De ha nem megszerkesztett fotó, akkor miért van egy kislány éjszaka közepén kint az erdőben Halloweenben?
Ha tényleg egy szellemről készült a fotó, azt talán megmagyarázza, hogy a szarvas miért nem fél a tisztásan sétáló kislánytól, hiszen nem ember. Annyi biztos, hogy felettébb ijesztő ez a fotó, és ha igazi, akkor talán az egyik legrémisztőbb szellemfotó, ami valaha is napvilágot látott. A cowboy szelleme. A western filmekről híres kaliforniai színész Terry I. Clanton promófényképet készített az egyik produkciójához barátjával az arizonai Boot Hill temetőben. A fotó fekete-fehérben készült, mert régi, nyugati kinézetű képeket szeretett volna magáról Clanton az 1880-as időszakának ruháikba öltözve. Clanton a fotózás követően elvitte a filmet előhívásra, és amikor visszakapta, megdöbbent attól, amit látott. A sírkövek között egy vékony férfi képe látható, sötét kalapban, és egészen biztos, hogy más nem volt ott kettejükön kívül, amikor a fotó készült. A vasúti átjáróban kísértő lelkek. Különös legenda övezi a San Diegótól délre található texasi vasúti átjárót. Története attól vált ismerté, hogy egy olyan tragikus baleset helyszíne volt, amelyben több iskoláskorú gyerek halt meg, akiknek szelleme a mai napig is ott kísért. Lehet, hogy a történet csak egy egyszerű városi legenda, de a beszámolók eléggé izgalmasak ahhoz, hogy ne beszéljünk róla egy kicsit. A kísértet járt a vasúti átkelőnél egy Debbie Chesney nevű hölgy egy olyan képet tett közzé a neten, amin valóban egy kóbor lélek látható, ami úgy néz ki, mint egy kislány, aki egy plüsmackót szorongat a kezében. Mások a képelemzését követően úgy gondolják, hogy a kislánya stimmel, de egy kiskutya ül a lábánál. Írd meg kommentben, hogy te mit látsz a képen, mert én is kíváncsi vagyok rá. Csukjás papa templomban. Ez az egyik legparább szellemfotó számomra, amit még gyerekkoromban láttam először egy paranormális dolgokkal foglalkozó könyvben. Most megtaláltam a neten, és ugyanúgy kirázott tőle a hideg. A fotót egy tiszteletes készítette még 1963-ban az angliai North Yorkshire-i Newby Churchben. Az elemzések szerint egyébként eléggé ellentmondásos fotó, mert túl jó. A burkolt arc és az, hogy közvetlenül a kamerába néz, úgy néz ki, mintha pózolták volna, vagyis tényleg lehetne akár dupla expozíció eredménye is. Ám állítólag a fotószakértők is megvizsgálták, akik szerint a kép nem kettős expozíció, és igencsak eredeti. A tisztelendő úr pedig azt mondta a fényképről, hogy szabad szemmel semmi sem látszott, amikor pillanatfelvételt készített az oltáról. A Newby templom egyébként 1870-ben épült, és amennyire tudjuk, nem voltak benne se szellemek, kísértetjárás vagy más különös jelenség. Azok pedig, akik gondosan elemezték a képen látható tárgyak arányait, kiszámolták, hogy a kísértet körülbelül 2,7 méter magas, szóval tutira nem egy hobbit szelleme. Ez az igen érdekes fotó valamikor 2000 körül készült Manilában, a Fülöp-szigeteki köztársaságban. Két fiatal lány nyaralásának pillanatát örökítette meg, ahol egy járókelőt állítottak meg, hogy készítsen róluk egy képet a mobiltelefonjukkal. Az alacsony felbontás egyébként simán magyarázható ezzel, ugyanis akkor még nem voltak ilyen hiper-szuper full HD megapixeles, mit tudom én milyen okos kamerák. A képen pedig az látható, hogy egy áttetsző alak barátságosan átkarolja a jobboldali lányt. A szellemhívők már tovább is gondolhatják, hogy egy rokon vagy egy közeli barát jelenése lehet a fotón, de mindez csak találgatás, mert erre vonatkozólag ugyanis semmilyen információ nincsen. Ilyen szellemfotót amúgy ma már bárki össze tud dobni 2 perc alatt egy tök egyszerű alkalmazással, viszont ha senki nem nyúlt a képhez, akkor minden bizonnyal egy igen jól sikerült szellemfotóról van szó. Csecsemő a temetőben. A horror rajongók körében nagyot mehetne ez a fotó. Valószínűleg én is összecsokiznám magam, hogyha én készítettem volna úgy, hogy tudom, hogy nem volt ott semmi, amikor kattant a vaku. Na de nézzük a sztorit! Egy Mrs. Andrews nevű nő 1946-ban lánya sírját látogatta meg az ausztráliai Queensland temetőjében. Lánya, Joyce körülbelül egy évvel korábban, 1945-ben 17 évesen halt meg. Mrs. Andrews nem látott semmi szokatlant, amikor ezt a fényképet készítette Joyce sírjáról. De amikor a filmet előhívták, Mrs. Andrews megdöbbenve látta meg egy kisgyermek képét, aki boldogan ül a lánya sírjánál. Úgy tűnik, hogy a szellemgyerek tisztában van Mrs. Andrews-zal, mivel közvetlenül a kamerába néz. Lehetne ez is akár egy dupla expozíció? Mrs. Andrews elmondása szerint a fényképkészítésekor nem voltak gyerekek a közelben, ráadásul a babát sem ismerte fel, és azt állítja, kizárt, hogy a lánya lenne gyermekként.
Az esetet vizsgálva Tony Healy ausztrál paranormális kutató a temetőben járt az 1990-es évek végén, és Joyce sírja közelében 2 csecsemőlány sírját találta. Ez lenne a magyarázat? Matróza templomban? Az angliai Merseyside-ban található Sefton templom Liverpooltól északra egy nagyon-nagyon régi építmény, amely a 12. században épült, szóval nem egy mai darab. Ezt a fényképet a templomban találták meg még 1999. szeptemberében. Bress Tiger igazi szellemek, nyugtalan szellemek és kísértet járt a helyek című könyve szerint, ahol ezt a fényképet találták, csak egyetlen egy fotós volt a templomban, aki ezt a fotót készítette. Egyikük sem emlékezett arra, hogy látta volna a szellemet, vagy bármely húsvér embert ott állni, aki egyébként megmagyarázhatta volna ezt a képet. Mivel a figura teljesen fekete, minthogyha ilyen papruhába lenne, így az elmélet szerint a jelenés egy egyházi lelkészé is lehet. Azonban Mark Tomlinson helyi lakos pedig arról számol be, hogy a templom melletti kocsmában, az úgynevezett Punch Bowl-ban állítólag egy kék tengerészruhás férfi szelleme kísért, amelyről már egyébként hosszú-hosszú évek óta beszámoltak. Köszönöm nektek, hogy most is velem voltatok egy paranormális nyomozás erejéig. Ha nektek is vannak hasonló történeteitek, írjátok meg kommentben, hogy később azokat is bemutathassam, vagy csak szimplán jelezzétek, hogy mely témákról hallanátok szívesen. Addig is iratkozzatok fel a csatornámra, hogy ne maradjatok le az újdonságokról. 1 hét múlva innen folytatjuk, addig is puszi nektek és rock and roll!